107 önkormányzati bérlakás felújítása, óvoda és bölcsőde felújítások, parkoló kialakítása, közbiztonság fejlesztése. Májusban sokként érte a 8. kerület lakóit a hír, hogy ezek azok a fejlesztések, amelyek a kormánydöntés értelmében mégsem fognak megvalósulni Józsefvárosban. Hogy miért érinti mindez és az egyéb kormányzati elvonások olyan súlyosan a kerületet, fontos tudni néhány dolgot Józsefváros lakosairól, akikkel mindez történik. A kerületben a legalacsonyabb az adózott jövedelem Budapesten, és itt a legalacsonyabbak a nyugdíjak. Ráadásul itt a legmagasabb az egyszobás és a komfort nélkül lakások aránya, ami egy karantén idején tovább nehezíti az emberek hétköznapjait. Ezt az egyébként is sérülékeny lakosságot ért el a koronavírus járvány és az azt követő gazdasági válság idén tavasszal. Mi okozza ezt a gazdasági krízis helyzetet? Először is védekezésképpen a kormányok nem csak Magyarországon, hanem külföldön korlátozásokat rendeltek el. Ez a magyar gazdaság egyes szektoraiban is azonnali leállást okozott. Például autógyárak leálltak, mert külföldön az alkatrészeket termelő autógyárak a korlátozások következtében leálltak. A Magyarországon foganatosított korlátozó intézkedések is lehetetlenné tették egyes szolgáltatásoknak a működését, de a színházaknak be kellett zárni. Csaba Iván hozzáteszi, hogy mindezeknek vannak úgynevezett másodkörös hatásai is. A leállt vállalatok nem tudnak fizetni a dolgozóiknak, rossz esetben el kell, hogy bocsássák őket, a beruházásokat kénytelenek felfüggeszteni. Ma már reális esetőségként vetődik föl az is, hogy a visszaesés mértéke az idei évben 5-10% közötti lehet a gazdasági össztermék tekintetében. Hogy ennek a nagyságát illusztráljam, 2009-ben a pénzügyi válság mélypontján 7%-os volt a visszaesés, tehát ez azzal összehasonlítható mérték. Ezzel részben eljutunk Budapesthez is, mert Budapest eltér az ország többi részétől. A közgazdász szerint fontos látni, hogy Budapest gazdasága jelentősen eltér az országétól, hiszen itt a gazdaság zömét a szolgáltatások adják, a járvány okozta gazdasági visszaesés bizonyos szolgáltató szektorokat pedig közvetlenül érinti. A legfontosabb vagy a legsúlyosabb hatás az például a vendéglátóipar, turizmus tekintetében jelentkezik, amelyiknek a szerepe Budapesten az országos átlaghoz képest magasabb. Ugyanez mondható el a szórakoztató iparról. Ugyanez mondható el az olyan kereskedelmi tevékenységekről is, amelyek nem mindennapi szükségleteket fedező cikkeket forgalmaznak. És megemlíthető a fuvarozás. Budapest egy logisztikai központként is működik. Ebből is az következik, hogy míg korábban ez igaz volt, hogy a szolgáltatások egy nagyobb védelmet jelentettek, most korán sem bizonyos, hogy Budapest könnyebben átvészelheti a mostani gazdasági visszaesést, mint az ország többi része. Joggal föltételezhetjük, hogy az ingatlan piacnál egy komolyabb visszaesés jelentkezhet Budapesten, mint az ország többi részén. Ez pedig a nem állami vagy Európai Uniós finanszírozású építőipari beruházásokat is hátrányosan fogja érinteni. Azt gondolom, hogy országosan a 3200 önkormányzat közül egészen biztos, hogy 2000-et meghalad azoknak az önkormányzatoknak a száma, ahol az elemi életben maradásért kell megküzdeniük ebben a helyzetben. Józsefváros itt országos viszonylatban azt mondanám, hogy valahol a középtávon helyezkedik el a mozgástér tekintetében. Budapesti relációban egészen biztos, hogy a kifejezetten szegényebb kerületek közé sorolható. A rendelkezésre álló adatok azok azt mutatják, hogy itt a helyi lakosság körében az érettségizettek és a felsőfokú végzettséggel rendelkezők aránya az érdemben eltér Budapest egészétől, sőt még a szomszédos belsőpesti kerületekeitől is. Ez egy munkaerőpiaci sebezhetőséget jelent. Továbbra is a 8. kerületben
a legalacsonyabb az adózott jövedelem, az egyik legalacsonyabb az adófizetőknek a száma. Ebből a szempontból Budapest egészéhez képest a 8. kerület jelentősebb szociális kockázatokkal szembesül, és ez jelenti a 8. kerületi önkormányzat számára a komoly kihívást. Nagyon sok olyan család él egyébként a 8. kerületben, akik bár dolgoznak, de sokan alkalmi munkából tudták eddig fenntartani önmagukat és a családjukat is. Ők voltak tulajdonképpen az első hullámban, akik jelentkeztek. Aztán utána jött a második hullám, akiknek volt némi tartalékuk arra az esetre, amikor nem lesz bevételük, de ezt a tartalékot tulajdonképpen felélték már, és nem tudnak munkaviszonyt kezdeni, nincsen felvétel, bezártak az üzletek. Az önkormányzatok instabilabb, bizonytalanabb gazdasági helyzetben, pozícióban vannak, mint a központi kormányzat. Ha baj van, egy önkormányzat csak nem vehet föl hitelt, az engedélyhez van kötve. Ha kevesebb bevétel van, akkor ezt kevesebb kiadással kell összekapcsolni. Nem széles merítésű adóbevétele sem a kerületi önkormányzatokra, tehát kevés adóban gyorsan lecsapódik a gazdasági visszaesésnek a következménye, ami azt eredményezi, hogy tetemes bevételi veszteséget kell elszenvedni. Ahogy mondtam, ez az adók esetében jelentkezik leginkább, de ez érinti a közterület használati díjakat, érinti a bérleti díjakat, a lakásbérleti, helységbérleti díjakat éppen úgy. Nem csoda tehát, hogy a járvány érzékenyen érintette a kerületet. A baj azonban nem járt egyedül, ahogyan a tavaszi események megmutatták. Ezen túlmenően azonban a kormány is sújtja az önkormányzatokat, mint közismert elvonja a gépjárműadót. Ez egy 200 millió forintos veszteséget jelent csak önmagában az önkormányzatnak. Fölfüggesztette az idegenforgalmi adónak a beszedhetőségét. A turizmus visszaesése miatt itt amúgy is komolyabb bevételi kieséssel számolhatunk volna, de ez tovább sújtotta az önkormányzatokat, és ingyenesítette a parkolási díjakat is, ami a parkolási díjbevételek legalább 3 hónapi teljes elmaradását fogja eredményezni. A közgazdász szerint a bevételkiesések és kormányzati elvonások következménye, hogy 3 milliárdos veszteség éri az önkormányzatot. A 3 milliárd forint az ugye fölfoghatatlan, még abban az esetben is, hogyha lottó nyereményünk lenne. Azt kell elképzelni, hogyha háztartás analógiáját használjuk, hogy a 8. kerületi önkormányzat ez egy olyan háztartás, ami ennek a 70 000 embernek a szolgáltatásait 20 milliárdnál valamivel nagyobb összegből valósítja meg. Ebből rögtön látszik, hogy ez a 3 milliárd forintos kiesés, ez egy 10%-os mértékben érinti a költségvetést, és még nem beszéltünk a többletkiadásokról, amivel szembesülnie kell az önkormányzatnak. Egy háztartás életében egy 10%-os kiesés általában menedzselhető szokott lenni. De, mondja Csaba Iván, egy önkormányzat abban különbözik a háztartástól, hogy a kiadások jelentős részét meghatározott alapszolgáltatásokra kell költeni. Egy kicsit is, hogyha víz alá megyünk, akkor a szolgáltatásoknak a színvonalát fenyegetjük. Másfelől pedig az fölötti alapüzemmód fölött tudja megvalósítani az önkormányzat, a mindenkori vezetése az önkormányzatnak az elképzeléseit, hogy ez a kerület fejlődni tudjon, hogy a szolgáltatások azok bővülni tudjanak, hogy fejlesztések legyenek, hogy élhetőbbé váljon a kerület. Ezt nevezik a közgazdászok valóságos mozgástérnek. Na most az a 10%, ami a 10% fölötti érték, ami a bevétel kiesésnél jelentkezik, az ezt a mozgásteret veszi teljesen el, és már a lágy részekbe hasít. Magyarul, hogy csak az önként vállalt feladatoknál lehet ezt a pénzügyi kiesést ellensúlyozni azzal,
hogy fájdalmasan ugyan, de kihúz kiadási tételeket. Különben is ebben a tekintetben nagy mértékben visszaszorult az önkormányzatiság az elmúlt évtizedben, tehát nem egy terjedő, bővülő, elmélyülő önkormányzatiság felé tartó folyamatról tudunk beszélni, ez nagy mértékben lecsökkent, de egy ilyen helyzetben, mint amit a járvány előidézett, ez egyenesen drámai. Mire törekedhet reálisan ilyen körülmények között a 8. kerületi önkormányzat? Én azt tudom mondani, hogy két alapvető cél fogalmazódott meg. Az egyik az, hogy a törvényből adódó működő képességét, a önkormányzati feladat ellátásnak a elvárt szintjét oly módon tartsa fönn a 8. kerület, hogy ne kerüljenek veszélybe az önkormányzati dolgozók munkahelyei sem. Tehát a működőképesség megőrzése és a foglalkoztatás megőrzése az egyik elsőrendű cél. A Józsefvárosi Önkormányzat a pénzügyi stabilitás érdekében egy 1,7 milliárd forintot lefedő kiadáscsökkentési zárulási csomagot hagyott jóvá. Ennek a legnagyobb része a fejlesztési területeket érinti. Idén 4 ilyen ingyenes közvécének a megnyitásáról és üzemeltetéséről volt szó. Ez akkor is csak korlátozott mértékben fog tudni megvalósulni anyagi okok miatt. Ilyen a társasházaknak a felújítására pályázati keretek között nyújtott támogatásnak a nagyon erős lecsökkentése kényszerűen nagyon fájó dolog. Ilyen, hogy a térfigyelő kamerarendszernek a bővítésére, felújítására félretett pénzekből is le kellett venni. Ilyen, hogy az intézményi területen egy általános 5%-os előirányzatcsökkentést kellett megvalósítani. Hogy mit tesz az önkormányzat, egy szóval összefog. Ez persze így önmagában egy jelszó. De hogyha megnézzük, hogy mi van mögötte, akkor tulajdonképpen ennek a járványügyi védekezésnek a legfontosabb hozadékáról beszélünk, és a legfontosabb eredményéről. Olyan közösségi segítségnyújtás, amelyben az önkormányzatnak civil partnerei, egyházi partnerei, gazdálkodó szervezetek lehetnek még a partnerei. Ez egy valódi összefogás, és ez az összefogás alapvetően a bizalmon, az egymás iránti bizalmon és a segítségnyújtáson nyugszik. Milyen területeken próbál az önkormányzat segíteni, lépni? Egyfelől egy törvényi kötelezettséget érintő területről kell beszélni közvetlenül, ez az idős ellátást jelenti. És a 8. kerület e tekintetben ráadásul speciális helyzetben is van. Noha az idősebb korosztály aránya valamivel kisebb, mint Budapest egészében, igen, magas számú az egyedül élő időseknek az aránya. Ez az idős ellátásban speciális feladatokat hoz maga után, hiszen pont a magasabb korú lakosokat fenyegeti leginkább súlyos szövődményekkel a járvány. A 8. kerület itt gyorsan tudott lépni, és példát jelentő módon úgy, hogy tudott támaszkodni az önkéntes segítőkre, tudott támaszkodni a helyi szolidaritásra. Sok nyugdíjas él a kerületben, és sokakat eddig tudták a családtagjaik segíteni. Akár pénzzel támogatva, akár bármilyen természetbeni, tehát hogy megfőztek, elvitték, kifizették a számláján, kitakarítottak, stb. Most pont azzal, hogy
hogy nem tudnak ezekkel a családtagokkal aktív kapcsolatot tartani, ezért én úgy gondolom, hogy a nyugdíjas korosztály is, tehát hogy ők is ugyanúgy olyan sérülékenyek ebben az egész helyzetben, mint azok, akik elvesztették a munkájukat. A Józsefvárosi Önkormányzat bérleti és részletfizetési díjhaladékot vezetett be önkormányzati tulajdonú ingatlan bérlőinek és lakásvásárlóinak, amely 3 hónap könnyítést jelentett számukra. Azt tapasztaljuk, hogy nagy számban jelentkeznek mind rendkívüli segélyért, egyre nagyobb számban, és több embernek ma már élelmezési nehézségei is támadnak, tehát nem tud gondoskodni arról, hogy meleg ételhez jusson. Az önkormányzat a szociális étkeztetésben megemelte a szolgáltatást napi 1000 adaggal, illetve más módon is élelmiszersegélyt nyújt a legrászorultabb polgároknak. Nagyon sokan fordultak a zöld számon keresztül hozzánk, illetve azok a családok, akikkel már eleve volt egy aktív kapcsolatunk, közvetlenül hozzánk a családsegítőjükhöz, hogy nincs munkájuk, megélhetési problémájuk vannak, sok esetben nem tudnak mit enni, és tehát, hogy az anyagi helyzetük leromlott. Számlafizetési problémák adódtak, esetleg nem tudnak bizonyos tartós élelmiszereket beszerezni, amikre nap mint nap szükségük van, a gyerekkel kapcsolatos kiadásokat nem tudják kifizetni, gáz, villany, lakbér számlákat nem tudják kifizetni már, tehát hogy emiatt is fordulnak hozzánk. A telefonszám az 0680 277 256. Itt a vonal végén felkészült kollégáink fogadják a hívásokat, és igyekeznek minden kérdésre választ adni, illetve pár perc beszélgetés után el is tudják dönteni, hogy hová tudják tovább küldeni a hívókat. Ki kellett alakítani egy kicsit újfajta munkamenetet, ezt el kellett fogadtatni, és ebbe bele kellett állni. Ez itt az eleje, ez rendkívül nehéz volt a meglévő munkák mellett. Én úgy gondolom, hogy most egy nagyon jó munkamenetet sikerült kialakítanunk, ami eredményes és hatékony, és gyorsan tudunk reagálni mindenféle megkeresésre, kérésre, kérdésre. Ami jó számomra az, hogy rendkívül sok emberhez el tudunk jutni, és nagyon sok ember részére tudunk segítséget nyújtani. Az önkormányzat tárgyi adomány felhívására folyamatosan érkeznek a felajánlások. Elsősorban tartós élelmiszerek érkeztek, tészta, olaj, konzerv, instant leves, liszt, cukor, ezen felül pedig különböző tisztasági tisztítószerek érkeztek, Domestos, szappan, sampon, hipó, nagyjából ezeket kapta a kerület. A józsefvárosi önkéntesek napi szinten segítik az intézményünk munkáját. Egyebek mellett itt a Köris utcában is segítséget nyújtanak. Velük együtt állítjuk össze a csomagokat, amiben ezek a tartós élelmiszerek belekerülnek, és utána az önkéntesek viszik ki az általunk megadott személyek részére. A már bejelentkezett önkénteseink elsősorban a kerület időseinek, illetve a sok gyerekes családoknak tudnak segíteni, akár bevásárlással, akár a gyógyszerek kiváltásával. Mennyi önkéntes jelentkezett, ez egy hihetetlen jó dolog, tehát hogy akarnak az emberek segíteni. Sok a felajánlás. És ez azért jó, mert ez tulajdonképpen eszközrendszer nekünk is, tehát hogy a hozzánk forduló problémára rögtön tudunk egy valós választ adni. Tehát hogyha tartós élelmiszerre van szükségük, akkor igenis tudunk tartós élelmiszert adni. Ha meleg étkezésre van szükségük,
akkor van arra lehetőség, hogy melegétkezést biztosítsunk. Az első és legfontosabb az a kerületi szolidaritási segélyalap, amelyet a kezdeményezésemre létrehoztunk. Ebbe magánszemélyek, képviselők, a polgármester, nagyberuházók, civil szervezetek fizettek már be, és 30 millió forintnál tartunk. Én nagyon büszke vagyok arra, hogy ez a segélyalap létrejött. Ez az eddig elmondott segítségeknek a pótolagos finanszírozását lehetővé teszi. Nagyon fontos kérdés Józsefvárosban mindig, járványtól függetlenül is a köztisztaság. A köztisztasági helyzet egy járványügyi viszonyrendszerben sokkal élesebben vetődik föl. Az emberek sokkal inkább elvárják azt, hogy rend és tisztaság legyen az utcákon, hogy nyilvánvalóan összekötik a két dolgot. Hogyha nagy a szemét, nagy a kosz, akkor azt gondoljuk, hogy nagyobb a járvány kockázata is, és ez bizonyos szempontból így van. Ezért nagy levegőt vettünk és hoztunk egy olyan döntést, ami lehet, hogy másút meglepő lenne, de itt Józsefvárosban nagyon fontos volt, és úgy tapasztalom, hogy jól is fogadták a józsefvárosiak. 8 mobil közvécét raktunk ki Józsefváros legforgalmasabb területeire. Vannak olyanok, amelyek nagyon fontos segítségek, és amelyekben megmutatkozik az, hogy a bajban Józsefváros számíthat másokra, és számíthat önmagára is. Már eddig 35 laptopot osztottunk szét olyan mély szegénységben lévő családoknak, akiknél a gyerekeknek a digitális oktatása az csak így oldható meg. Az anyagi problémák mellett a bajba jutott embereket lelkileg is gyakran megviseli egy válsághelyzet. Ha olyan klienssel találkozunk, aki tényleg úgy gondoljuk, így első, második, harmadik interjú után, hogy mentálisan segítségre szorul, akkor az intézménynek vannak pszichológus munkatársai is, akik tanácsadás keretében, de felveszik a kapcsolatot az ügyféllel, és megpróbálnak egy ilyen mentálhigiénés segítséget nyújtani, hogy könnyebben feldolgozhatók legyenek. Sokszor beszélünk arról, hogy Józsefváros a fővárosnak a legnehezebb sorsú, de legizgalmasabb, legvagányabb, legszínesebb kerülete. Nagyon sokfajta ember él itt. Olyanoktól kaptunk segítséget, akikre lehet, hogy máskor mások, nem mi, azt mondják, hogy idegenek közöttünk. És most ez a válság, ez a járvány, ez bebizonyította, hogy a velünk élő vietnámi és kínai emberek azok nem idegenek közöttünk, hanem józsefvárosiak, ugyanúgy, mint mi. A bajban számíthatunk rájuk, a bajban együtt vagyunk. Most egy még felmérhetetlen hatással járó gazdasági visszaeséssel van dolgunk. A korábbi tapasztalatok azok arra mutatnak, hogy a gazdasági visszaeséskor több késleltetett hatás jelentkezik. Gondoljunk arra, hogy az iparűzési adót azt előleg formájában fizetik az adófizetők, ugyanaz év végén föltöltik. Tehát hosszabb ideig tartat, amíg visszatérnek az adóbevételek az önkormányzatnak nem csak ebben az évben, hanem még a következő évben bizonyosan újra kell szabnia a politikai programja megvalósítását, és ebben az időszakban is prioritás marad az, hogy a hasonlóképpen elhúzódó kedvezőtlen szociális hatásokat tudja, és gazdasági hatásokat tudja kezelni az önkormányzat. Minimálisan ugye arra lenne szükség, hogy a járvánnyal összefüggő, mondjuk így, hogy méltánytalan többletterheket a kormányzat az valamilyen módon eliminálja.
Ahhoz, hogy egy Józsefváros jellegű, adottságai tekintve Józsefváros jellegű önkormányzat érdemi programot tudjon megvalósítani a ciklus hátralévő részében, általános és átfogóbb önkormányzatok javára meghozott kormányzati intézkedésekre volna szükség. Én úgy gondolom, hogy az emberekből nem veszed ki még minden jó érzés, hál' Istennek, és itt a kerületbe se. Ebben a pillanatban is nagyon sok ember azon dolgozik, hogy ez így legyen, hogy mindenki odafigyeljen a másikra, és senki nem maradjon egyedül. Ha vége lesz ennek, és visszaáll a rend, nekünk ugyanolyan sok dolgunk lesz, mert hogy a felhalmozódott hátralékok esetleg közüzemeknél, lakbérben, gázban, villanyban, amit most nem kapcsolnak ki, mert moratórium van, de ezeket valamikor ki kell fizetni. És ezek az emberek, ezek meg fognak jelenni itt nálunk, és segítséget fognak kérni olyan támogatási formák, vagy olyan szolgáltatások eléréséhez, amikkel rendezni tudják ezt. Az önkormányzat a szolidaritást választotta, olyan környezetben, amikor igazából azt azért hozzá kell tennem, hogy önkormányzati, települési szinten a szociális vészhelyzet ez nem lenne kezelhető. Ez részben azért alakult ki, mert Magyarországon az egyik legrövidebb idejű a munkanélküli segély finanszírozás fizetésének az időtartama, az egyik leghézagosabb a szociális ellátás. Ebben nem, hogy pénzügyi hidat létesítene a központi kormányzat a frontvonalban lévő önkormányzatok számára, hanem olyan intézkedéssel sújtja őket, amivel még fokozza a rájuk nehezedő terheket. Ez szinte abszurdnak tűnik. A valóságos helyzet az, hogy egyfelől az önkormányzatok a frontvonalban vannak, és úgy vannak a frontvonalban, hogy a központi intézkedések azok elégtelenek. Elégtelenek a szociális krízis helyzetbe került emberek megsegítésére. Itt most az önkormányzatnak a feladata az, hogy meghosszabbítva ezt a közösségépítő működést minél több ponton tudjon beavatkozni, támogatást nyújtani, segítséget nyújtani a józsefvárosi embereknek az életük normál mederbe állításához. Ebben civilekkel, egyházakkal, mindenkivel együtt fogunk működni. Nagyon színes egyébként a kerület, úgy gondolom, hogy lakosságügyileg is, meg probléma szinten is, de hogy ez ettől szép. Tehát, hogy mindenre, ha kell, akkor úgyis megtaláljuk azt a segítséget, ami valós segítséget fog tulajdonképpen nyújtani a problémákra. Én nagyon fontosnak tartom Magyarország jövője szempontjából is azt, hogy az önkormányzatoknál ilyen típusú folyamatok induljanak el. Nagyon leegyszerűsítve én azt látom, hogy kétfajta hozzáállás lehetséges. Az egyik, hogy elvonom a forrásokat, elvonom a segítséget, kiszolgáltatottá teszem az embereket, és az emiatti félelem lehetőségeit kihasználva uralkodom rajtuk, vagy a másik lehetőség, hogy támogatást nyújtok, segítek, megszervezem az önszerveződő segítségnyújtásnak a különböző formáit, bizalmat építek, társadalmi bizalmat építek, megszüntetem az izolációt és az elmagányosodást, és ezáltal egy demokratikusabb fejlődést teszünk lehetővé. Én az utóbbit hiszem, és ez a válság, illetve ez a válságkezelés egy óriási esély ehhez. Mindig, amikor interjúztatok és felveszek új embereket, akkor mindig jön egy mondat, ami el szokott hangzani, az, hogy ez szép, de nehéz. Most ebben a helyzetben én úgy gondolom, hogy még nehezebb. Én nagyon örülök, hogy ilyen kollégákkal dolgozok együtt, mert nagyon nagy teherbírásúak, és még a legnehezebb helyzetben is meg tudják látni a jót,
és egy más aspektusból nézve már lehet, hogy ez a helyzet nem is annyira nehéz. Az önkormányzat nem önmagáért van, az önkormányzat az emberekért van. Magyarán, ha azt kérdezi, hogy hogyan tovább Józsefváros, akkor így, összekapaszkodva, a kicsit is megbecsülve, a segítséget megtöbbszörözve, munkával, odaadással, és továbbra is azt gondolom, hogy megerősödve ebben a folyamatban el fog múlni a válság. Lehet, hogy hamarabb, mint ahogy gondoljuk, és amikor visszaemlékszünk erre, akkor persze arról fogunk beszélni, hogy milyen rendkívüli támogatásokat adtunk, meg milyen szociális segítséget, milyen járványügyi segítséget, de ezek elmúlnak. Ami velünk marad, az élmény, hogy Józsefváros együtt cselekedett, egymásért cselekedett, közösséget épített és bizalmat épített. Én ezt tartom a legeslegfontosabb adományának a válságnak.